Sziasztok, ez itt a legújabb Mi Haszonyás epizód, ahol is rendhagyó módon most itt ül velünk Vigzotik barátunk. Sziasztok! Aki a magyar szintvév szénának egy nemzetközileg is elismert előadója, és hát ugyebár 2020-ban ezekkel a jó srácokkal megcsináltuk gyerekkori álmunkat, egy hollywoodi blockbustert. Eddig a színpadon csak a vizuállal és a zenével tudtam a 80-as éveket átadni a közönségnek, úgyhogy a logikus következő szintlépés a videóklip lett volna, de annyira őrült ötleteim voltak, hogy teljesen esélytelen itthon megcsinálni, viszont addig rágták a fülemet a srácok, hogy mégiscsak adjunk neki egy esélyt, és egy beszélgetés után rávettem magamat, és legközelebb már egy 7 oldalas szkripttel állítottam be, amihez mit szóltatok? Oké. Teljesen kivitelezhető. Nyilvánvalóan nem kevés kihívással, ez azért tény, el kellett ismernünk, hogy talán életünk nekünk is legambiciózusabb projektje volt ez az egész évet felölelő forgatás. Igen, nagyjából olyan 120 önzetlen ember segített nekünk, szóval összedobtuk, amink van, egy olyan társaság jött létre, akik tényleg ruhával, felszereléssel, autókkal, helyszínnel, és rengeteg mindennel tudtak nekünk segíteni, úgyhogy ezúton is nagyon szépen köszönjük nektek. Amikor belekezdtünk a forgatásba, mindhárman egyetértettünk abban, hogy akkor lesz az eredetihez leginkább hasonlatos a végeredmény, ha a lehetőségeinkhez mérten ragaszkodunk a 30-40 évvel ezelőtti forgatási módszerekhez. Amennyire csak lehetett, valódi szettben, díszletekkel és emberekkel forgattunk, illetve igyekeztünk az aktuális alapfilm stilisztikai és technikai milliójét rekonstruálni. Egyes esetekben szinte lemásoltuk a jeleneteket, de a legtöbbször inkább az általános atmoszférát teremtettük meg a film stílusához passzoló perspektívából, tempóval, vágással és színezéssel. Hallom, készen állsz a futásra? Készen állok. Kapitány. Vigzotik profin szervezte a spéci autótól kezdve a szereplőkön át a helyszínekig tartó vizuális pilléreket, így talált rá egy autós találkozón Kristófra, aki nem csak megszólalásig hasonlít a T-1000-es játszó Robert Patrickre, de saját rendőrruhával és kocsival is rendelkezik. Mekkora mázli! És ha már hozta a szolgálati járgányát, jöttek vele a szintén nagyon lelkes és jó fejautós cimborái, akik korabeli amerikai kocsijaikkal teremtettek hiteles hátteret a jeleneteknek. Szaraponal szerepét Flórián Kata játszotta el, profi stylistként pedig rögtön karakterbe is vágta magát hivatalból. Természetesen nincs Terminátor fegyverek nélkül, szóval pár replika és Airsoft flinta is előkerült. Tiéd! Ráfeküdtem. Kijebb se, meg bejebb se. Na most! Kristóf egyébként önszorgalomból analizálta és kiválóan mímelte is a T-1000-es mozgását, szóval már csak az utómunka maradt. Legelőször mokával próbálkoztam, amikor trekkelni akartam a különböző testrészeket, de a folyton változó fényviszonyok és a kaotikus mozgás miatt hamar kiderült, hogy nem ez lesz az út. Hanem a jó öreg frame by frame, manuálisan kivitelezett trekkelés egy null object-tel. Ez eltartott egy ideig, de aztán jöhetett a higanykráterek 3D modellje, ami hozzálinkeltetett az előbbi null objecthez, amely a szempozícióját immáron tökéletesen követte. A pozíciót lekövette, igen, viszont a 3 tengelyen történő forgását és a rávetődő fények szögének változását nem, ezért ezt is megoldottam képkockáról képkockára. További rotózás következett a mozgásfázisokban, melyekben takarásba kerülnek a 3D elem részei, és mindezeket a folyamatokat természetesen a többi szögből is megismételtem, ahol láthatóak a sztori szerint a becsapódás nyomok. Ami a kocsiról legurulós jelenetet illeti, az némi extra előkészületet igényelt. Mit csinálunk most? Viktor aláöltözik, és leesik egy autóról. Nagy sebességgel. Ez lesz a protektor. Így van. Itt a Thrasher green screen, és mindjárt megkeresem az ingét. Mit csinálsz szépen? Én propot készítek méghozzá Los Angeles-i rendőr emblémát a CGI shothoz, mert féltem az enyémet. Fog már így azért térdát tompítok majd is. Jó, de miért nem olyan gatyába jöttél, aminek úgyis mindegy? Hát ilyen gatyába jöttem, aminek úgyis mindegy. Van olyan gatyád, aminek Számból vetted ki. Ezzel át kell dugni? Hát tuti, persze, hogyne, úgy kell felhúzni, mint egy zoknit. Alig megy bele a lábam, basz. De hogy, hát azt fogja tartani. Látod?
Így tartja, stabilan. Már meg itt húz meg ezt, te. Yes! Nagyon király. Ez egy gyerekméret amúgy, de erre is jó. Pont ezt akartam mondani rajtam, amúgy szorul eléggé, tehát észrevettem, hogy gyerekméret. Már nem vagyok gyerek, már nem vagyok gyerek! Hanem, hogy ugye hosszabb a valós kezénél. Aha, érted? Még szem. Mondjuk, hogyha tudod, itt van azért szivacs, meg minden, meg hogyha nem megy annyira gyorsan. Van azért szíves, ha nem megy annyira gyorsan, kezdődtek az utolsó mondatokat. Azt mondod, megoldott utómunkában. Így kéne menni tárgyalásra. Viktor protektorba akarom, mint Kristóf, mi meg aggódtunk, hogy hát ez lehet, hogy nem valós, ez nem valós. Már most nagyon férfiasnak érzem. De amúgy viccet félretéve, ez egy proper kaszkadőr dugger, mintha valami állistás hollywoodi lennél, és akkor itt van hozzá a... Síró majom díjat. Azért meg fent szárad a kitűződ. Lefújtam aranyra. Ízletes metal sütemény. Elindultunk tehát az előző forgatás helyszínére a kaszkadőr jeleneteket felvenni. Kata helyett most Pap Dorina ugrott be Sarah Connor karakternek, Quixotic elvégezte az utolsó simításokat a kocsin, aztán el is kezdtünk forogni. Én a kamerával, Viktor pedig, ahogy a képek is mutatják, a földön. Ezt többször meg kellett ismételni, mivel a gurulásának azon fázisát akartuk elkapni, amikor a teli háta és a kamera képe a megfelelő pillanatban találkozik, ezzel egy fontos vágási pontot eredményezve. Nyugi, nem az van, amiről gondolják, hogy szó van. Mutasd azokat a... Virgásokat. special effect. I'm looking for Sarah Connor. Az autó után vetődő T-1000-es pillanatait elsősorban egy szivacsal, másodszorban a terjedelmes méretű zöld hátterinkkel tettük biztonságosabbá, a felső látószög eléréséhez pedig egy forradalmi, bevásárlókocsis módszert alkalmaztunk. Yes! Oké, gyorsan rácsuk el. Királyság, tolas visszanézés, és most nyugodtan egy kétszeres tempót mehetünk. Gyorsan egymásra pakoltam a két felvételt egy biztonsági ellenőrzés kedvéért, aztán lelyukasztottam, lerotóztam Kristófot a képről, majd külön odavigyeztettem a karjait utólag némi retusálás után, hiszen más szögben kellett állniuk a kocsi megkampúzásához. Az alufólia kezekre se volt szükség többé, meg egyébként semmit kiderült, de legalább nem is tartott sokáig eltávolítani. 3D kampóra viszont annál inkább, amit szintén a már előzőleg látott kézi vezérléssel pakoltam a helyére, vagyis a helyükre, mert hogy 2 volt belőlük. A talajjal való érintkezés pillanatában kialakuló árnyékot szintén megrajzoltam egy adjustment layerből, a felkavarodó port pedig néhány valódi felvételből összekompozitáltam, a végső képhez illően megszíneztem, és ennyi. Az ezt követő jelenetben Kristóf fejszerkezete kicsit megbomlik egy sörétes puska dördülése nyomán, így az arcának felét leválasztottam, és a sépből kiextrudáltam egy 3D elemet, melyre króm textúrát raktam, és kicsit ide-oda torzítgattam. Hál' Istennek Kristóf arca markánsan különbözött a háttértől, szóval viszonylag könnyen lejukasztható és pár mozdulattal maszkolható volt, így a higanyelemek az előső fejdarab mögé kerülhettek. Létrehoztam egy másik, organikusnak látszó higanyos elemet is, mellyel a 2 fejdarab áthidalását oldottam meg, és sűrű keyframe-ezések közepette igazítottam helyre, aztán mesh warppal torzítottam pontosra. A bőrszín elszürkítése után a már előzőleg látott golyókrátereket illesztettem az arcára a szokásos módon, majd torkolattüzet, füstöt és a becsapódás helyén szikrákat is. A krómfelületeken pirosan tükröződne az autó színe a valóságban, ezért a CGI elemeket is ekképp kellett megfényelni. Következett a kampókéz, majd a beigazítása után az annál kicsit szélesebb ököl eltüntetése, melyet elég vegyes technikával hoztam létre, de tulajdonképp sikerült. Az ökölnek a fémkampó alól kilógó részeit ugyanannak a felvételnek egy másik szakaszából pótoltam, mivel a mennyezet elég repetitív szerkezetű volt szerencsére. Az autó után gurulós jelenet nagyjából ugyanezzel a módszerrel készült, valós kezek és fejek helyére kellett higanyelemeket rakni, egyes fázisokat előtérbe, másokat takarásba, hogy aztán az egész jelenetsor valahogy így nézzen ki. A
Terminátoros részt követő alig 8 másodperces Star Wars tematikájú sztori legnagyobb részét is igyekeztünk hagyományos módszerekkel létrehozni. Christian a saját kezével összerakott egy TIE Fighter makettet, amit valódi fényekkel és mozgatással keltettünk életre, hiszen ez esetben a CGI elemek nem hozták volna a miniatűrök jellegzetes hatását. Egyedül a kompozitálás maradt digitális, de tulajdonképp az elv ugyanaz, mint a 77-es Új Remény esetében. People equal sit. Az házmesternénik nem fognak ennek örülni. Ismét itt a Dream Team. Csak ezért menjünk már el egy McDrive-ba. Érjünk már valamit. Csak valami fast foodot, mert sietünk. Már megint mi történik. Hát, remélem hozzuk a szintet. Az pont ugyanakkora, mint itt a fickó, tehát ez egy méretarányos dolog. A hozzávetőleges méretarányt követve kiszámoltuk, hogy így és úgy is szükségünk lesz egy X-Wing miatt a hibridre, de hál' Istennek sikerült egy szürke kölcsönautót találni, amiért ezúton is nagy köszönet illeti a tulajdonosát. Szóval nekiveselkedtünk a forgatás szempontjából geometriailag előnyös helyszínre sietni. A fenti kameraállásokat drónnal, a lenti perspektívát pedig a Dunapart oldalából igyekeztük láttatni. Még egy, 3, 2, 1, és... A világűrben atmoszféra hiányában ritka a szórtfény, ezért erős reflektorokat használtunk, hogy a nagy kontrasztú megvilágítást szimuláljuk. Ez azonban nagyon körülményesítette a zöld háttér használatát, hiszen rengeteg erős árnyéktól kellett volna a legjobb esetben is az utómunka során megszabadulni. Az egyedüli biztos módszer a jó reg frame-by-frame rotózás volt, ami sosem kellemes, de mindig hatásos. De akkor tudunk csinálni, akár veled, egy közelít, Ahogy... Na imádom azt a shotot. Sisak megvan, a csövek megvan. Figyelj, ez egy közeli, hogy motherfucker. Doboz megvan, azt csak le kell fújni feketére, meg ilyen bizbaszokat rá. De attól még az én pilótaruhám nincs meg, de megvan egy olyan shot, Egy másik, nem is számoltam, mert hogy tájvadász. Mert az élet mindig a legjobb Azért ez rendező. kemény, hogy a gyerekkorom 2 kedvenc karaktere leszek egy videóban. Ez szerintem az, amikor belünk a képet, akkor fog Ne legyen. elő a késekkel! Szóval igazából összekötjük a kellemest a hasznossal, és azért vagyunk ilyen betyár élmezbe öltözve, mert hogy kiraboljuk a csillagrombolót. Pont egy másik klipezést forgatunk. Tape Fighter. A Véder úr hall erről fejem. Még a székhez is tudod így hozzá. Nézd, itt lesz még a izé. Te csöves bánat. Az állványon. Az egyik villogjon. Hogy tetszik a Vaterás shotgunom? 5000 pénz volt, erre a kicsit megantikolta, ez már az ő műve. És ez végül nem lett használva semmire, csak hordozgatom mindenhová. Szóval végig ő volt a maszk alatt. Úgyhogy nincs rajta. 3, 2, 1, és 3, 2, 1, és... Bizonyos jeleneteket egyébként maga Christian utómunkázott a klip során, ezt is például Photoshopban színezte és rakta össze képkockánként egy megfelelő háttér elé. Tengernyi felvétel maradt még hátra, itt például sokat segített a 3D kamera tracking hajszálpontosan elhelyezni a 90 fokban elfordított űrabroncsokat. Itt egyszerűbb és legfőképpen kivitelezhetőbb volt a CGI használata. Zoli kiváló drónfelvételét visszajátszva és felgyorsítva pedig azt a hatást kívántuk szimulálni, ahogyan a TIE Fighter beméri az X-Wing Mazda hibridet és egyre közelít felé. Ehhez a pilótafülke napszélvédőjének szerkezetét is meg kellett gyorsan modellezni, és a megfelelően mozgó fényekkel a valósághoz és a lézervető torkolattüzéhez igazítani.
A lejukasztott és az állványától megszabadított TIE Fightert is rá kellett helyezni a képre, amint üldözik Quixoticot a kozmoszon keresztül. A régi analóg kék hátteres megoldások során gyakran előfordult, többek között a Star Warsban is, hogy a külön felvett elemek színhőmérsékletben és kontrasztban eltérhettek, illetve jellegzetes extra motion blur és kézzel festett fénytükröző szállásaként szintén gyakran kifrémezve a timeline-on. A többi jelenetre nem is térnek ki részletesen, mert tényleg végtelen ideig tartana még így dióhéjban is összefoglalni, de nagyjából ezeket a megoldásokat használva és variálva öltöttek végül formát. Köszönjük szépen, hogy ismételten velünk tartottatok, hogyha tetszett ez az epizód, akkor javaslom nézzétek meg a következőt is, ahol is a Mad Max világába fogunk elkalauzolni titeket. Ami a scriptben amúgy csak egy mondat volt, és úgy akartuk megoldani, hogy valahogy elalibizzük CGI-jal, de aztán megláttam egyik haverom Instagram posztját. De ne spoilerezzünk, ez kiderül majd a következő részből. Iratkozzatok fel, nyomjátok meg a harangot, pim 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 pim!